Az kurvára nem jó! saját kapunkba. Jaj, de segített a faszi! Ja, kivédte. Csinálj valamit. Szörnyen rossz! Hogy lehet ilyen fos szagot fingelni? Hát nem tudom, hogy ezt így most így nem tudom értékelni. Valahol kicsit örülök neki. Minek örülsz? Hát mi az, hogy lehet fosszagot fingani? Vagy mit mondtál? Te ezt mondtad! Nem max akkor megyek ki, hogyha van megindulás. Van. Szép. Az igen! Kondó, úristen, mi volt ez? Ahogy nem tudom, látjátok-e? Hárfa milyen jól megy. Nyilván közben jössz oldalról! Közben jön a helikopter is, geci! Mindenki! A kurva anyját a kibaszott Windows billentyűzetnek, mert basz meg nyomom a kontrollt meg a shiftet és felugrik, hogy honnan vett a kontrollton is? Nem, basz meg! Nem! Fent van ablakba. Egy! Hehe. De miért csak digad az ezt elmondanád? Két hat. Nem tudom. Így ehhez van kedvem. Oké. Ja, hogy ülött a kanapén, fogja a sört! Figyelj! Ej, futunk ide. Nem látok! Nézzetek bele a flashbe. Feketére minden. De mi? Nem, sőt, a pattot utána lévő körbe vetted meg az áket, de előtte végig dovettál, meg PPP-n aztán, mint most. Az több killem volt, mint két haverjának. Tehát még a kérdése jogos volt, tehát hogy Úristen, mit megyek? Mit? az ákát. De halló! Blokkoljatok! Geci! I'm coming. Coming? What the fuck, man? Everyone, please. Aszkó! Nice. Everyone, please. Hát amúgy én nem akarom kicsit beleszólni, de hogy hát nem tudom, hanyadik kör volt meg, ahol semmit nem láttam ebből a pattogó két emberből. Labina konkrétan végigfutott Palazba, merre megindultam és meghalt, a másik meg kiment midre és meghalt. Merre megyünk? Let's go, hey guys. Félre. Csak ne fél legyen a Nem azt mondom, hogy nem tetszett, csak... jobb oldalt is, jobb oldalt is. Igen! Nice. Azt de! Bam! Azt, mint hogyha beleraktad volna a seggembe. Hatalmas azt a kurvák! Szép! Ó, bazd meg. Mi a fasz történik? Nem tudom. Mi? Ezt átugrottam.
Mind a hárman! Ez miért mozog? Ez miért mozog? Miért nyílt el ez? Miért zárult be az? Mert meghúztam a kart. Ja. Mi ez a zene? Nem. Itt ül valaki a székbe. Hol? Ott van a sarokba, sarokba. Hol? Itt van előttem. Hol? Hopp. Auschwitz. Jó, egy kackiás bajszú úriember, szerintem huszár, az egyik obetűs. Egy kackiás bajszú fekete kalapos úriember. Egy fehér, sityakos, zöld pulcsis nő. Meg egy kurva az asztalon. Van írva azt. Várjál, elrakom innen ezt a helyet, hogyha kalimpálnék, akkor... Nem mentél fel, Fussál, amíg nem találod az exitet, bazd meg, én feladom, bazd meg. Keci idegesítő. Mi történt? És ott van valami. Egy kereszt. Jó. Felvettem. Arra, nem jobbra. Egyenesen. Ajaj, jön a... Várjál, ja mozog az a... Jaj, ja igen. Menj vissza, Kondor, menj vissza, menj vissza. Szaladj, valamerre szaladj. Hova? Jó. Jobbra. Bazd meg. Nem, vissza, balra, szaladj. Ne. Hagyd meg! Jó, szaladj, majd mögött. Hú, bazd meg, ez nagyon nehéz. Maradsz, mehetsz előrébb. Jó, 4. Szaladj. Jó. Kettő. 4. Futok, akkor inkább össze-vissza. Jó, 3. Mi van? Melyik 3? Hol van? Jaj, mozognak mozognak a ládák. 1-es. Maradj ott. 2-es! Jaj! 1-es! 4-es! Jó! Mit kell csinálni? Tárgyakat gyűjteni. Miért van mosógép hang? Miért a Mi? Ugyan nézenél a mosógép. Hát azért mondom. Na, de ez nem horror játék? Miért van világos? Be kell menni. Ne játsz már el amúgy. Oh burrito bondito, el burrito gangsterito, banditelli don bobrelli, el bondito burrito gangsterito, oh burrito bondito. Itt egy wire. Valakinek még van inventoria? Szép. Látjátok, már többen vagyunk. Mi ez a szakállas szar? Hagyd már abba. Itt semmi. Azt valaki hozza. Jézusom. Az ki.
Marci, ne menj oda, ne menj oda. A kis takony, figyeld, hopp! Oh. Geci. Új, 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 új. Ez mi? Hökörög. Ez szerintem Patrick volt. Odafagyott a gyerek. Nem tűnsz el? Ujj! Fut! Kurva anyádat. Én elütöttem a labdát a faszopó. De én is. Hát geci, miért én? Jön Subidubi, üsd be! Ne. Jó, egy kis görcs vagy, bazd meg. Tudtam, hogy te bedneveztem. Hát belement végül is. Hát geci! Ilyen rossz fele megyek. Hát nagyon örülök, hogy rádobod a labdára azt a szart, bazd meg. Nekem is oda lett dobva. Hát kipattan a ligból. Nekem is. Hogy? Na, faszomat. Hát, geci. Jó, Istenem. Geci. Azt a kurva részgén faszomat.